Hallottam pár dolgot rólad. De azt is hallottam, hogy te vagy az egyetlen, aki ki tud engem jutatni erről a bolygóról. Hozzanda sászolóbó, csácsokola, jélopácsa. Sejtettem. És mi lenne az? Ókata, lindasága, palitokupa, ja, csókatasina. Na nézzük, itt kell megkeresni. Hát, nem látok semmit. Ja, mert ki volt kapcsolva. Na, most jó. Azt mondja, itt egy kép, és azon hogy Targo Tel. Chigamogomandakandiga, Targo Tel. Olagaba, lokamalata, uloba, digabada. Hát gondolom, egy próbát megér akkor. Na itt vagyok a város szélén az utolsó háznál, úgyhogy elvileg ez lesz az. Lodobázsék ide magadú. Na, hát talán óvatosabban is bejöhettem volna ezen az ajtón. Na mindegy. Várjunk csak. Nem éppen a jó személyhez küldtél. Kezdem azt hinni, hogy szándékosan félrevezettél. Logomadi jumodo, igabadazi, subadaji. Nagyon remélem, hogy most már tényleg a jó helyre fogsz küldeni. Chica panda kalatusuta pala, yakata gungata leja. Gobata deja makata, lito pakalejalo. Tényleg nem értem, hogy ezeket az ajtókat miért nem lehet normálisan kinyitni. Na mindegy. Úgy tetszik tárgult el, viszont téged megtaláltalak, és itt az ideje, hogy elvigyelek valakihez. Moreda, motorada, gamar, takatargamadga, kobrad moratakarmandaga. Hehe. Jó, akkor kérek egy hajót, amivel el tudok jutni erről a bolygóról. Ale pakadne, légy csoma, tényleg kavari bitukara ma digra. Na hát erre kíváncsi vagyok.